A liszthez hozzáadjuk az élesztőt, a langyos tejet, a tojássárgákat, a cukrot, a vaníliás cukrot és egy csipet sót, majd elkezdjük bedagasztani. Mikor már összeállt a tészta, hozzáadjuk a margarint és készre dagasztjuk. Letakarva 1 órát kelesztjük. Ezután lisztezett felületen ujjnyi vastagra kinyújtjuk. Nagyméretű köröket szaggatunk belőlük, majd a közepüket egy kisebb szaggatóval kilyukasztjuk, és sütőpapírral bélelt tepsire tesszük. A maradékot visszagyúrjuk, és újbóli kinyújtás után azokat is kiszaggatjuk. Letakarva fél órát pihentetjük. 180 fokon alsó-felső sütéssel körülbelül 12-15 perc alatt megsütjük. A mászhoz összetörjük a csokoládét, pár kanál tejet teszünk hozzá, és felolvasztjuk. Belemártjuk a fánkokat, majd kissé lecsöpögtetjük, és tetejüket tetszés szerint díszítjük. A színes mászhoz fehér csokoládét olvasztunk, és ételfestékkel színezzük. Különböző cukrokkal vagy csokoládécsíkokkal dekoráljuk.